Kis hangya is került már a vízbe. Annyit rendezkedtem, már a jég is nagyjából megolvadt. Na de sietni kell, mert jön a meleg front, helyett a hideg front, tehát sietni kell. Elfogadom Süveges András rádiós cimborám kihívását az Ice Bucket Challenge játékban, ami annyit tesz, hogy jótékonykodunk, tehát egy szervezetnek utalunk át egy kisebb összeget. Akiket én választottam, az a Magyar Gyermekmentő Alapítvány javára fogok utalni. Vannak jó rádiósok, vannak rossz rádiósok, és Süveges András is, ő ugyan rádiózik, és az én kihívottjaim nem mások, mint Nádas Gábor Dávid cimborám, nem a MÁV vezérigazgatója, bár lehetne ő is, Stu 33, a Stu 33 zenekar énekese, Máté István, illetve Buckó István, a Mennyei 3 labdarúgó. Na! De ez olyan jó, hogy csinálok ebből még egyet.